Köszöntöm Önöket, én Bőszenet vagyok, a Liberálisok elnöke és a Demokratikus Koalíció frakcióvezető helyettese. Én azt gondolom, hogy nehéz ilyen esetekben megszólalni. Amikor voltaképp látunk egy luxus kormányzást, és látjuk azt, hogy azok, akik jó szándékból és szinte a semmiből előhozakodnak olyan ötletekkel, ahol a mély szegénységből jövőket nem csak hogy segítik, hanem abban segítik, hogy a saját sorsukon változtatni tudjanak, mert erről szólnak Iványi Gábor oktatási intézményei, hogy a nincs teleneket segítsék abban, hogy egyszerűk meg tudják haladni az örökölt nyomort. Olyan gyerekeket segít Iványi Gábor, akik egyébként mit sem tehetnek a saját helyzetükről. Olyan gyerekeket segít Iványi Gábor, akik egyébként nélküle a magyar társadalom szolgálatában se tudnának állni. De most arra igyekeznek, oda szeretnének jutni, hogy nem csak a sajátjaikon, hanem mindenkin a környezetükben tudjanak segíteni. Azt tudják mondani, hogy igen, én ennek a társadalomnak a tagja vagyok, az egyenrangú tagja vagyok, amit ez a kormány egyébként sem akar elismerni. És azt gondolom, hogy itt a 8. kerület közepén erről nem kell részletesebben beszélnem. Hát ezektől a gyerekektől néhány 10 millió forintot, milliárdos jaktozás mellett, milliárdos üzletek mellett, olyan válságkezelés mellett, ahol egyébként azok járnak jól, akik egyébként is mindig jól járnak. Na ez a kicsinyesség. És az a kicsinyesség, amiről előttem polgármester úr is beszélt, egy kicsinyes és erőszakos kormánynak nem sok van hátra, én ezt tudom. De most azért vagyunk itt, hogy Iványi Gábor oktatási intézményeinek sok legyen hátra, és azoknak is, akik ott tanulnak. Köszönöm, hogy meghallgattak. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Bodnár Szilveszter vagyok, a Demokratikus Lendület alelnöke. Mi, a Demokratikus Lendület tagjai, aktivistái mindig is kiálltunk az egyenlőség mellett. És mindig is felemeltük a szavunkat a hátrányos megkülönböztetés hatalmi arrogancia ellen. Megtettük ezt a Pride-ot jelt támadások esetében, megtettük Szijjártó Péter luxusjaktozása esetében, megtettük a Színház és Filmművészeti Egyetem kormányzati vegzálása kapcsán, és meg kell tennünk ma is, amikor a hatalom célkeresztjében Iványi Gábor és a Magyar Evangéliumi Testvérközösség gyermekei állnak. Meg kell tennünk, hiszen vétkesek közt Szinkos aki néma. Meg kell tennünk, mert Orbán Viktornak is rendszerének ma már nem elég, hogy saját oligarcháit, elvtelen kiszolgálóit és talpnyalóit tömi ki több száz milliárdi közpénzzel. Most már a gyerekek pénze kell neki. Nem elég már nekik a magánrepülőzés, a luxusjaktozás, Balaton felvidék szétrablása. Nekik még több és még több kell. De mi nem adjuk. Mi nem adhatjuk. Rogán Antal utolsó Louis Vuitton táskáján is meg fog ereszkedni a bőr. Szijjártó márvány szökőkútjában is el fog apadni a víz. Mészáros utolsó luxus szállodáján is be fogja teríteni a gaz. Akkor mi még mindig ott leszünk. Mert mi vagyunk a jövő. Ők pedig hamarosan történelemkönyveknek szomorú lábjegyzetei lesznek. Mi, demokrata, európai fiatalok, kiállunk Iványi Gábor és közössége mellett. Kiállunk a szegény gyerekek mellett. És nemet mondunk Orbánék politikai álmokfutására, esztelen harácsolásaira. Köszönöm.